kultúra, gasztronómia. Idén is megtartották a családi egészség és sportnapot. Tapintható univerzum, interaktív tárlatot nyitottak a vakok és gyengénlátók részére. Megszólalt a hangszerek királynője, szombaton tartották az orgonák éjszakáját Békés Csabán. Jó estét kívánok! Önök a 7.tv híradóját látják. Több mint 10 éve szervez családi egészség és sportnapot a Békés Megyei Nyugdíjas Egyesületek Szövetsége. Pénteken mintegy 300 résztvevője volt az eseménynek, ahol főzőverseny, kulturális programok és sportversenyek is helyet kaptak. Tessék mosolyogni! Kezd is el már reggel! Mondd! Kiszállna szembe egy vidám sereggel! A Szekalmi Búzavirág Nyugdíjas Egyesület verses, dalos produkciójával kezdődött a színpadi program. A családi napra összesen 24 településről több mint 300 résztvevőt vártak. A szervező szerint nagyon népszerű a nyugdíjasok körében a rendezvény, hiszen kulturális, sport és gasztronómiai élmények is színesítik a programot. Vannak kulturális fellépőink is, főzőversenyünk is van, sportszámokba versenyeznek a csapataink, tehát labdajátékokba, teke, biliárd, tollaslabda, gyerekeknek, nagyszülőknek vízjátékok, rajzversenyek, tehát nagyon sokféle programunk van a mai napra. Reggel a főzőverseny résztvevői érkeztek legkorábban, hiszen időben bográcsba kellett tenni az összetevőket, hogy ízletes pörköltet tálalhassanak ebédre. Az egyik csapat vezetője elmondta, 25 kg húsból készít 62 adag sertéspörköltet. Ez úgy készül, hogy össze van darabolva a hús, hagymát megdíszteljük, rátesszük a sertéshúst, kicsit megpörzsöljük, megdíszteljük, és utána fölöntjük gyakorlatilag lévvel, és amikor teljesen megfőtt, akkor pedig paprikával fűszerezzük. A sportversenyek előtt a nyugdíjasok és kísérőik gyógytornával melegítettek. A programot az Emberi Erőforrások Minisztériuma mellett a Békés megyei önkormányzat is támogatta. A pandémia ideje alatt nagyon sok közösségünk nem tudott személyesen találkozni, ami egy rendkívül fontos dolog. Én azt tanultam a szüleimtől és a nagyszüleimtől, hogy a közös együttlétek az egyik legfontosabb értékünk, és ezt mindenképpen a megyei önkormányzat szeretné támogatni. A térség országgyűlési képviselője azt hangsúlyozta, hogy az embernek nem csak a 20-as, 30-as, de a nyugdíjas éveiben is szüksége van közösségi élményekre. Hogyha az idős emberek részben közösségben vannak, közösségben lehetnek, részben sportolnak, részben kultúrával foglalkoznak, akkor jobb az életminőségük, és egész egyszerűen jobbak az életesélyeik is. Magyarul roppant fontos az, hogy az idős emberek, a nyugdíjasok lehessenek együtt, tölthessék jól az időt, kellemesen az időt. A támogatásoknak köszönhetően idén sztárvendég gondoskodott a jó hangulatról. Kacor Ferenc adta a talpalávalót a nyugdíjas közösségeknek. Tapintható univerzum elnevezéssel fejlesztett ki interaktív tárlatot kifejezetten vakoknak és gyengénlátóknak a Bakonyi Csillagászati Egyesület. A szombati Békés Csabai programon közel 90-en vettek részt, akiket szakmai vezetők kísértek végig a kiállításon. Marosá Judit először járt ilyen tárlaton. Mint mondta, a vakok és gyengénlátók részben vagy teljesen a tapintásuk alapján tájékozódnak. Éppen ezért nagyon jónak tartja ezt a kezdeményezést. Mi vakok meg gyengénlátók részben, de akik nem látnak, azok a tapintásuk alapján tájékozódnak a kezükkel, és nagyon jónak tartom a kezdeményezést, hogy csinálta Bakonyi Csillagász Egyesület egy ilyen kiállítást szándékosan vakoknak meg gyengénlátóknak, ami tapintható. Mert ezáltal jobban megismerhetjük a csillagászatot és az univerzumot. A Békés Megyei Vakok és Gyengénlátók Egyesületének rendezvényszervezője elmondta, hogy több hónappal ezelőtt vették fel a kapcsolatot a tárlat összeállítóival. Ez annak alapján kezdett kirajzolódni az Egyesületnél, hogy a Bokor Józsefné, az irodavezető asszony tudomást szerzett erről a Bakonyi Csillagászati Egyesületről, és ő általa valósult meg
bizonyos értelemben, tehát ő vette fel a kontaktot az egyesülettel. A Csaba Gyöngye panoráma termében helyet kapó csillagászati bemutatón csoportokra osztották az érdeklődőket, akiket szakmai vezetők irányítottak. Nézzétek csak, itt látjátok középen az egyenlítőt, szépen végig tudjátok rajta húzni a kezeteket, majd alatta a baktérítőt, fölötte pedig a ráktérítőt tudjátok kitapogatni. A Bakonyi Csillagászati Egyesület elnöke éppen a domborzati szintkülönbségeket mutatja a látogatóknak. Maga a tapintható univerzum, ez egy, nem teljesen az univerzumot mutatjuk be, hanem egy kis szegletét, magát a naprendszert. A naprendszer 8 fő bolygóját, aszteroidákat, kisbolygókat, illetve különböző holdakat jelenítünk meg. Majdnem minden modell 3D-s technológiával készült, illetve vannak kézzel készült példányok is. A legidősebb modellünk az majdnem 50 éves, egy felújított modell, amelyen 3 hónapig dolgozott a restaurátor. Az egyesület több mint fél évig dolgozott a projekten, amelynek egy precíz tesztelés is része volt, mielőtt a tárlat a közönség elé került volna. Az egyesület hivatalos honlapján is elérhetővé tette a kiállítási anyagokat, melyhez minden modell audio kommentárt is kapott. Televíziós stábbal, valamint Reveczky Gábor színművésszel is találkozhattak azok, akik szombaton a Széchenyi Ligetben jártak. A látogatás apropója az egyik közszolgálati csatornára készülő Reveczkyvel a Naturparkokban című sorozat egyik epizódjának forgatása volt. Reveczky Gábor, Kossuth és Jászai Mari díjas színművész már szombat reggel a Körösök vidékével ismerkedett. A tájékozódásban Pósi Gabriella, a Körösök Völgye Naturpark munkaszervezet vezetője segítette, aki bemutatta a térségben rejlő természeti értékeket. Szeretnénk körbejárni ezt a naturparkot, ugye országosan van 16 naturparkunk, és mindegyiket meg fogjuk látogatni, és vissza is fogunk térni majd, mert annyi a látni való és annyi a mutatni való, hogy muszáj többször is visszamenni egy-egy naturparkba. A Magyar Naturpark Szövetség és a Nemzeti Vidéki Hálózat támogatásával nyílt lehetőség arra, hogy egy korábbi erdőket bemutató sorozat után most a hazai naturparkokat ismerhessék meg a nézők. A forgatás ezen a hétvégén Békés Csabán folytatódott, a középpontban pedig a Körösök Völgye Naturpark Egyesület kapott helyet. Most jelenleg az első 6 kis sorozat rész készül el, amelyek nagyon büszkék vagyunk, hogy mi is részesei lehetünk. Ennek a célja, hogy azokat a tevékenységeket, amiket végzünk, ezeket bemutathassuk, ugye itt akár a környezeti nevelésre, a helyi termékek vonalára, vagy akár az aktív turizmusra gondolunk. A munkaszervezet vezető szerint ez a lehetőség egy olyan visszajelzés az egyesület számára, amely azt bizonyítja, hogy fontos és értékes munkát végeznek. A Filharmónia Magyarország idén is megrendezte az Orgonák Éjszakája elnevezésű országos programsorozatot, amelybe Békés Csaba idén is bekapcsolódott. Az evangélikus nagy templomban szombat este ismét Alföldi Csaba adott hangversenyt tanítványával, Feigl Rebekával közösen. Az érdeklődők többek között Johann Sebastian Bach műveit hallhatták. A Filharmónia Magyarország 2019-ben indította el a kezdeményezést. Tavaly is 4 országban több mint 100 koncerten szólalt meg az orgona, amelyet a hangszerek királynőjének tartanak. Magyarországon a Filharmónia Magyarország szervezésében zajlanak ezek a programok, és nem is csak templomokban, hanem szabadtéren, hogy a hangszerek királynőjét még jobban megszerettessék, és még mélyebben megismertessék a zene szerető érdeklő nagy közönséggel. Hazánkban, templomokban és szabadtéren is adnak orgonakoncerteket a programsorozat részeként. Feigl Rebeka, az este egyik fellépője, a koncert végén egy ráadást is előadott Johann Sebastian Bachtól a zenekedvelő közönségnek. A mű címe Ich ruf zu dir, Herr Jesu Christ, azaz az Úr Jézus hozzád kiáltok. Című mű. Az ifjú művész szeretne hosszú távon is a zenével foglalkozni. A programra közel 400-an érkeztek a nagy templomba. Alföldi Csaba, a gyülekezet kántora és az est vezető orgona művésze elmondta, hogy egy téma köré fűzték fel a koncertet. Igazából
A műsor apropója volt ez a Mester és tanítványa cím, mert Bachal kezdtük, utána jött Bachnak a tanítványa, Kittel, utána jött Kittel tanítványa Ring, és utána jött Ring tanítványa Hesse. Az már csak dupla csavar volt, hogy a Rebeka az én tanítványom. Az orgonaművész is fontosnak tartja a programsorozat célját, azaz a hangszer megismertetését és népszerűsítését, ezért pedig igyekszik minél többet tenni a jövőben is. Bár az időjárás nem csak a gabona, hanem a dinnye termelőket is próbára tette, az idei termés is kiváló minőségű, mondják a termelők. A hazai termelők a hőségben jellemző nagyobb keresletet folyamatosan, akár szeptember közepéig is ki tudják elégíteni. Hát eljutottunk oda, hogy ezt az életállapotú termést le fogjuk most venni. Kezdjük azzal, hogy megkopogtatjuk, levágjuk a tövéről, és ketté vágjuk. Oda hangja. Az idei év tapasztalata is azt igazolja vissza, mint az előző évek eredményei, hogy azok a dinnyetermesztők, akik évek óta dinnyetermesztő családok nagy szorgalommal végzik a munkájukat és odaadással, nyilván bíznak abban a minőségi munkában, amit elvégeznek, mert minden lehetőséget megragadnak ahhoz, hogy az új termesztés technológiákat elsajátítva az új fajtákat termeszthetővé tegyék a saját maguk lehetőségeik között a környezetükben, és hogy minél jobb eredményt érjenek el. Hála Istennek, én úgy gondolom, hogy azok, akik, tehát mi magunk, akik elvégezzük azt a munkát, amit itt kötelező, megközelítsük azt az eredményt, amit elvárunk a növénytől. De sajnos meg lehet tapasztalni azt, hogy azok az időjárási szélsőségek, amik egyre jobban nyomják a vállunkat, és nagy teher alatt telik el minden napunk, kezdődik ez tavasszal, a tavaszi időjárás szélsőségeivel. Az idén is bebizonyította az idei nyár azt, hogy nagy az aszály, itt a környezetünkben milliméteres csapadékmennyiségről beszélhetünk, nagy az aszály, nagyon nagy a forróság és nagyon nagy az UV-sugárzás. És sajnos a 70%-osan életállapotú termések ezt megszenvedik, vagyis annyira átforrósodnak a forró napon, hogy egész egyszerűen tönkre mennek. És sajnos nem lehet sem a fogyasztó elő, sem a kereskedőnek odaadni, mert ezek a termések tönkre mentek. Ennek a fajtának a héjvastagsága egy picit megvan, tehát vannak sokkal vékonyabb héjszerkezetűek, de húsminőségben, húsállagban és ízében ez a fajta ez verhetetlen. Vannak olyan hibridek, amelyeknek a termeszthetősége olyan minőségű termést adnak, amivel én a magam részéről igazán meg vagyok elégedve. Ezek a laza húszszerkezetű lédús termések, amiket a vevőink visszajelzése alapján jó dolgokat mondanak el róla, hogy semmiféle UV-sugárzás nem szegi kedvünket. Ugye ők nagyon jól tudják azt, és sokan is keresik ezeket a húsminőségeket, mert tudjuk azt, hogy a görögdinnye fogyasztása mennyire egészséges a nyári időszakban, akkor, amikor nagy vízvesztesség van nap, mint nap az emberi szervezetben, a vízutánpótlását illetően, azok az ásványi anyagok és vitaminok, amikkel ez a termés rendelkezik. Én azt hiszem, hogy ha megtehetjük, tegyük meg a saját magunk egészsége érdekében, hogy fogyasszunk minél többet, találjuk meg azt a termelőt, akinek a termése megbízható módon elfogadható, és tiszteljék meg azzal, hogy igenis rendszeresen visszajárnak vásárolni.
Vereséggel folytatta a férfi labdarúgó NB2 küzdelmeit a Békés Csaba 1912 előre, miután a bajnokság második fordulójában 2-1-re kikapott a Dorog otthonában. A lilák számára nem kezdődött jól az összecsapás, az 5. percben a hazaiak egyik védője volt szabálytalan Lukács Rajmonddal szemben, a csatár azonban a földön fekve visszarúgott a dorogi játékosnak. A játékvezető felmutatta a piros lapot a csabaiak 9-esének, így az előre ember hátrányba került. A piros feketemezes hazaiak a 32. percben szerezték meg a vezetést, egy kifejelt labda került Pap Máté elé, aki 20 méterről lőtte a labdát a vendég kapuba. A Dorog 6 perccel később megduplázta előnyét, a játékszer egy beadást követően a csabaiak játékosa Fazekas Lóránt lábáról vágódott a kapuba. A 84. percben összejött a szépítés a Békés Csabának, egy rövid felszabadítást követően Kitl Miklós mintegy 22 méterről bombázott a kapu jobb oldalába, és beállította a 2-1-es végeredményt. A két vereséggel kezdő lilák egy hét múlva a Tiszakécske együttesét fogadják hazai pályán. 9 góllal kapott ki második felkészülési mérkőzésén a Békés Csabai előre NKS-e pénteken. A csabai kézilabdázók a nemzetközi porondon is érdekelt Debrecen otthonában szerepeltek. A viharsarki együttes a 23. percig tartotta a döntetlent, majd a hazaiak jobban hajráztak és 2 gólos előnnyel mentek szünetre. A Békés Csaba a második játékrészben is tartotta a lépést a DVSC-vel, a 45. percben mindössze egy találat választotta el a két együttest. A végjátékban a rutinos debreceniek játszottak jobban, akik végül 37-28-ra győztek. A Békés Csabai előre NKS-e felnőtt játékosai egy hetes tatai edzőtáborban folytatják a felkészülést, majd augusztus 20-a és 22-e között hazai rendezésű emléktornán vesznek részt. Híradónkat látták. További híreinket és korábbi műsorainkat megtalálják a behír.hu oldalon. Köszönöm figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!